Tessék? Szintén 56 kilós súlycsoportban, felnőtt korosztályban első helyezést ért el Kun Anett. Szép volt, Anett! Jaj, köszönöm. Gratulálok. 67,5 kilós súlycsoportban, ifjúsági korosztályban első lett Cseh Viktória. Tuszi, nyomok már egyet róla. Az öreg Tuszi. ...60 kilós súlycsoportban, ifjúsági korosztályban első lett Csóka Márton. Csak így tovább, jó az? A 60 kilós súlycsoport szintén felnőtt korosztályban első lett Mészáros Péter. Jó volt. Milyen vassakat mozgat a csávó? 67,5 kilós súlycsoportban, ifjúsági egyes korosztályban második lett Balogh Bence. És a súlycsoport győztese Pogácsás Gergely. Szép volt! A bátyóka felkészítettem. Bátyóka felkészítettem. Mentek a képek. Pedig csak lekísért. 67,5 kilós súlycsoport junior korosztályban ezüstérmet szerzett Bajcsi Gábor. A 67,5 kilós súlycsoport junior korosztály aranyérmet szerzett Szépvölgyi Dániel. A 67,5 kilós súlycsoport Masters korosztály első helyezést ért el Székely László. Szép volt. 75 kilós súlycsoport következik, ifjúsági egyes korosztály, ezüstérmet szerzett Józsa Dániel. Szép volt. ...75 kilós súlycsoport, ifjúsági egyes korosztály, aranyérmet szerzett Mód Krisztófer. ...75 kilós súlycsoport, ifjúsági korosztály, ezüstérmes lett Patai Norbert.
Muszi. 75 kilós súlycsoport ifjúsági korosztály, aranyérmet szerzett Mészner Dániel. Az öreg. No, Dani. Még mindig 75 kilós súlycsoport, junior korosztály, ezüstérmet szerzett Breiter Manuel. ...70 kilós súlycsoport, junior korosztály, aranyérmet szerzett Csisztó Attila. Alszom majd este. Hey, mama! Jó, akkor szívesen. 75 kilós súlycsoport, felnőtt korosztály, ezüstérmet szerzett Tukszár Tamás. Tuszki! Az örök kettőből kettő, mi? Tartja magát. Második év vagy harmadik már. 70 kilós súlycsoport, felnőtt korosztály, aranyérmet szerzett Simon Máté. Vagy tévedés lehet. Kvalifikálták, nem? Az is oda van. Ő is álltad hozzá? Ő is álltad hozzá? és fél kilós súlycsoport, ifjúsági korosztály, egyes korosztály, aranyérmet szerzett Szerva Marcel. Selfie, már mennek, figyeljen, én nem férnek a főzni. 82 és fél kilós súlycsoport, junior korosztály, aranyérmet szerzett Magas Richard. Készül ki egy üzenet, mint a gyorsan! Muszáj! Most jöttek a fotók. Jó, Öcsik élmény volt. A támogatókat, mint ennyi. A felszopó fiúk, tudom. 82 és fél kilós súlycsoport, felnőtt korosztály, aranyérmet szerzett Pogácsás György. Most jöttél vissza egy hónapra, azért volt üzenet, 90 kilós súlycsoport, ifjúsági korosztály, aranyérmet szerzett Feró Patrik. figyeltek, annak azért jó elég. A jövőre el se kell indulni. Én is vannak előtt. 90 kilós súlycsoport, junior korosztály, bronzérmet szerzett Kovács István. István Kukó Kovács! Szép volt. A 90 kilós súlycsoport, junior korosztály, ezüstérmet szerzett Becsei Dániel. Milyen szép eredményed. Annyi lett a vége? 25? 20? Üdes a gyerek, köszönni. 90 kilós súlycsoport, junior korosztály, aranyérmet szerzett Vankó Sándor.
90 kg súlycsoport, felnőtt korosztály, ezüstérmet szerzett Buttyán Márton. Elzálmas, annyi erős. 90 kg súlycsoport, felnőtt korosztály, aranyérmet szerzett Bölcsök Lár. Gyertek ki a mínusz 100, és akkor versenyben. Veretjük. Én egyszerűen csak az ő kezébe fogtam majd azért. Csak az ő kezébe. Ezért versenyeztünk együtt, nem, szerintem. 100 kg súlycsoport, junior korosztály, aranyérmet szerzett Terdik Márk. 'Bátyja, vagy én is vagyok róla, az öregről csinálnánk. Jó. Adjad neked, nem is adom észre. Igen. Elment a Máté? Elment? Elment azért. Nem mennyi? Elment? Nem bírtam, akkor megaláztatás. Kapitulál. 100 kg súlycsoport, felnőtt korosztály, ezüstérmet szerzett Neményi Máté, aki elment, és aranyérmet szerzett Hagymási Sándor. Még videózok, hogy szeretek. Köszönöm. Gratulálok. Egy készfogási kamerának. Így, ez az. Dénes. Anyikám, fogad meg még. Gratulációt. 110 kg súlycsoport, felnőtt korosztály, ezüstérmet szerzett Saucsek Sándor. Na! Gratulál! Jó volt, Ferenc. Jó volt, ez most izgalmas. Nekem is. És a 110 kg súlycsoport felnőtt korosztály győztese Csajka Vándor Adrián. Vajda! Nem jön össze ez az ezüst. Most egy bronzot. Ó, most azért volt. Gratulálok. Szeretném köszönni édesanyámnak. Világos. Igen. Jó. Plusz 110 kg súlycsoport, Masters korosztály, aranyérmet szerzett Cserc István. Ó, azt hiszem abban nagy. Ezzel lehet ölteni a maradékot. Én vagyok az utolsó. Köszönjük szépen. Gratulálunk. Köszi. És akkor még az abszolút kupákat kiosztjuk. Igen, közös fotó, igen. Először a női abszolút kupa kerül kiosztásra. De jó, Ennek pedig a tulajdonosa Kun Anett. Ifjúsági korosztályban abszolút első helyezést ért el Mészner Dániel. Junior korosztályban abszolút első helyezést ért el Vankó Sándor. És már csak a felnőtt abszolút
Így a hátra. Simon Mátét kérjük ide. Köszönjük szépen.